100 újságból 98-at eladsz. Hány marad? 50. 50, ugye? Igen. Jó tudtad. Igen. Jó. Ezt eltaláltad. Írásból. Most még egyet kérdezek tőle. A 4 kerék forog előre. A pótkerék merre forog? Elég. Elé-felé forog, ugye? Jó. Ennyi az egész. Jó. Meg még egyet kérdezek. Jó vágott te. Ügyes, erős. 50 újságból. Ha 5-öt eladsz, hány marad? 50. 5-öt eladsz, igen. Hány marad? 60 marad, ugye? Igen. Ezt is eltaláltam. Igen. Ügyes van. Az biztos, hogy az iskolában a legjobb matematikus voltál. A városban ilyen jó matematikus van, mint te, az külön. Hargita megyében. Hargita megyében nincs ilyen. Egyetértek veled. Maximális. Ez is legjobb vagyok. Biztos. Ez egyetértek veled. Ebben hallod ezt, ezt csak én tudom alátámasztani. Más senki. Tehát egyetértek veled. Jó. Mi van még?